Az ősz színei, ízei határozták meg ma a Gesztyóvi hangulatát, sőt a játékokhoz az eszközöket is az ősz szolgáltatta, hiszen gesztenyét gurítottak, dobtak labdahelyet, és még a kirakós játékot is gesztenyével játszották a Gesztyóviban, a gesztenyefák alatt, a gesztinapon. A gesztinap hagyományaihoz az tartozik, hogy van egy komoly felelőse, Steinerné Bognár Judit kolléganő, ő megtervezi ezt a napot, különféle versenyjátékokat tervez gesztenyével, ábrázoló tevékenységet, tehát az egész délelőtt arról szól, hogy gyerekeknek kedvezünk, együtt játszunk velük, és akkor utána közös ebéd van a belső udvaron, ezzel zárul a gesztinap. Úgy gondolom, hogy nagyon fontos, hogy megismerjék a környéken lévő gesztenyefákat és egyéb fákat, de kiemelte, mivel mi gesztenyefasoron vagyunk, a gesztenye nagyon fontos, hogy tudják, mi készül belőle, milyen felhasználási módjai vannak, és egyáltalán, hogy hozzátartozik az életünkhöz. Különleges volt a nap azért is, mert második alkalommal tagintézményük, ők úgy hívják az unokatestvér óvoda, a Bergen-Gócia óvi apróságaival együtt töltötték a napot. Együtt különböző programokat szervezünk, első a gesztinap a nevelési évben, ami indul, utána következik a Mikulásvárás, majd egy gyereknappal és egy lovagi tornával zárul. A vendégek pedig nem érkeztek üres kézzel. Hát igen, hozt mindig szoktunk hozni, illetve hát tavaly voltunk először, de szoktunk hozni ajándékot, most is az óvónénik vartak egy kis díszlevelecskéket, meg hát az almát, igen, közös fogyasztásra elhoztuk. Tavaly a gesztióvodához csatoltak bennünket, úgyhogy mi most a gesztióvoda tagintézménye vagyunk, és próbálunk minél több közös programot szervezni. Ez is az az ősz kezdő program, hogy itt a gesztinapon részt veszünk a játékokon. Sok közös konzultációnk van, segítünk egymásnak, heti kapcsolatban vagyunk, vagy akár napiba is, hogyha úgy alakul, és aztán próbálunk egymásnak úgy segíteni, hogy a közös programokon részt venni, illetve szakmai tanácsok, meg megbeszélések. A gomba kiállítás lesz majd 19-én, meg ők jönnek hozzánk a Gostyánba.